Sziasztok, én itt Light vagyok, és velünk van Hun. Igen, és velünk van Messi, csak ők nem vidiznek, vagy nem Skype-olnak velünk. Most nem kell a perkittank, de felveszem inkább. Kell aranyalmi, én tudom, hogy hol van. Nem, ilyen sima. Ó, jó sokan vagyunk már fent. Hol vagy admina ma? Megmondod az IP-t, mert akkor ott is vidizünk. Hát az olyan szerver, hogy csak akkor ha nem van. Vagy fizetnek. Én nekem is a szerverem fizetős lesz. Te mit kérsz karácsonyra? Na nem tudom. Jó neked. Laptop. Mi? Laptop? Csak nagyon halk vagy. Na arról sem. Ja. Jó neked, én is laptopot kérek csak. Ez jó van. És a közönség mit kér? Karácsonyra majd írjátok le kommentbe. Én kérek egy laptopot és a szerverre fizetést. De ez olyan, hogy a tulajok fizetnek. Tudom, hát én leszek a tulaj. Fő tulajdonos. Jó. Te merre mész? Itt elég sütőfél. Mi? Sütőfél. Jó, de ott veszed az aranyalmát. Honnan? Hát onnan, aki megy a ház. Nem, én nem abból veszem. Itt van, hoztam neked is. Krumplit. Au. De amúgy gyere. Ó, csak is ütik ez lesz olyan. Mindig veszünk a üzlibe. Miért te hol laksz? Miklós, csak hogy megyünk arra, dolgunk és veszünk egy Mi, te hol laksz? Miklós. Biztos messzi van Berettyóújfalutól? Jó, arról nem hallottam. Jaj, messzi jön, Tim. Messzi, azzal a teambe vagyunk. Szövi van veled is? Vagy veled nem? Veled nem. Te, veled nem. Te, veled nem. Te, veled nem. Álljál már meg, te csíra. Na, azért. És ha adok kell, van egy haverunk, N2K5N, hogy most teli van véve a gyerek, és Enci salmáik, de csak nekünk ad ilyen 1000 béket. 60 Enciség. Fogadjunk, azt a gyereket már láttam, nem MH+. Nem tudom. Messzi. Előbb add a szettet, adok érte 500 B-t. Ha. Nem kapja. Engem egyszer Monkey. Tényleg Monkey jól, mi van? Már úgy voltam. Már rég láttam. Ilyen van. Figyelj. De add elő. Ha előre adod 600 kapsz, nem verlek át. Mi? Ha előre adod 600, mi? De adja az Enci-salmát. 600 kapsz, nem verlek át. Adja.
engedd már. Mit? Adja a aranyalmát, nem bízhat. Ki ad neked aranyalmát? Ez a gyerek, de azt hiszi, hogy tudva fogni. Nem. Hát, azt nekem is adjál. Nekem nem adott Nekem még. is. Neked adj szerintem, sajnálom. Nekem is, bazd meg. Majd add nekem is, oda adj. Nekem is, bazd meg. Adok. Rohadjál meg. Adok neked. Na, hát igen, na. Kezdjünk is bele a vágó! Igen, mindjárt. Na, újra itt is vagyok. Befagyott a mesteremcém egy kicsit, és... De amúgy, amint látjátok, soha nincsen laggom. Mert ez egy olyan jó gép, hogy nincsen laggom. Laggom. Az igen, itt is jól sokan vagyunk. Ups. Amúgy minden Skype PvP ugyanaz, szóval mindegy, csak a cuccosok vannak máshol. Most nem minden cucc, de amúgy... Na, menjél már fel. Ennyi is lett volna ez a második rész. Hát a harmadik részben sokkal, de sokkal több továbbtartó lesz, és na, köszönj! Na, sziasztok! Ennyi is lett volna ez a videó. És ha feliratkoztok, és lájkoljátok az összes videómat, kaptok egy MH+-t. Na, sziasztok!